lőni is.
baszki. Kiestünk. Hulla kimegy. Ja, megnézzünk valami más. Meg vagytok? Előtte kétszer. Hulla kimegy. Itt kimegyünk az idére, úgy kisétálni szerintem. Hulla kimegy. A mini raj. Hát azért valamit alkottunk, nem? Ha mit akartuk, egy idét szereztünk rá egy filosat. Az már valami. Hát négyen vagyunk, csak azért itt többen vannak. Ja, ezt mondta, ezért kell kezdjük. Nekem brutál módon szét szokták lőni a színem. Hol? Ugye? Nézzük, ezek is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7-en vannak, az 7 emberem jön, mindig így csinálni. 7 ember ellenes 7 ellenek vagyunk azon. Gondolj bele, 3 fedezi őket 4 mehet előtt. Tehát, hogy el kell menni valami ügységet. Van nálad? Ezt remélem, hogy fölveszi a kamera. G36-os tesszük le. Ja, nagyé. De nem volt semmi, azért durva az épület, ez gecipara. Szerettünk egy pirosat. Hát csak kevesen vagyunk, könnyebben azért kidednek minket. De jó, jó. Ezek a folyosók, ezek nagyon brutálisak. Ez iszonyat. Hát inkább sétáljunk ki oda. Itt csak lejjebb. Álljunk oda aztán. Csak Ati, gyerek kés. Vagy a késes ember. Baszki, engem nem lőttek ki.
látom, azt kicsit be se hoztam. Nem volt rossz az a menet amúgy. Csak hát kevesen vagyunk. Nem baj, játék a lényeg.